Szóval a kenyér és a bőr színe fehér. Fel a kezet, akinek kell ez a felekezet. Azért jöttem, hogy mondjak valami fontosat. Nézd a világ testén egyre sűrűsödő foltokat. Semmi sem egynemű, én meg nem vagyok kétszínű. Megmondom a tutit feketén, fehéren. A bőrszín nem bűn, de nem is érdem. Ha nem megy elsőre nem ítélni, de itt élni, próbáld újra. A macskánál is van 9 kezdés, már rég nem divat a kirekesztés. Fogd be, adj és befogadj. Tanulj meg kicsit tolerálni, az örök hátramenetelből kihátrálni. Ó, ió, ció, náció, azt mondod a náció, meg a diszkrimináció. Akkor intsük le az összes kötözködőt, meg a más országokba költözködőt, és építsük együtt a közös jövőt. Bármi van, a magyar lázad, erre nincsen magyarázat. A rassz nem rossz, de ha azt mondod, hogy vannak felsőbbrendű fajok, én egyetértek, hogy nem értek egyet veled, és zúgolódva fájom. Persze néha túl sok az ámítás, meg kis ködösítés, mert nem is olyan jelentős a kiközösítés. Könnyű a más hibáját keresve a metszetet meg se találni, mint a más színű embereket elszeparálni. Ott, ahol a származás és nem a tettekről történő számadás számít, meg nem a tudás, ott nélkülözhetetlen a megalkuvás. Örökletes gond maradna, ha az ötletes propaganda minden szót a szánkba adna. Mert házunk a hazánk, s bár rossz irányba húzunk, jönnek még lakni hozzánk. A világ egy hatalmas madáranya, szárnya alatt a sok kis fióka és a fehér 50 árnyalata. Ne bántsátok a fekete rigót, mert bár nem olyan ritka, mint a fehér holló, kisebbségben él. Fogadjuk el egymást, de először magunkat, és akkor bocsánat a közhelyekkel dobálózó kilengésemért. Egyelőre legyünk mind egyenlőek, s ha elindulunk, úgyis egy előre, egy hátra, de hát ha megleljük a kereszteződést, és kitöltjük az egymás szívén keletkező rést. Mert ha bár a kenyér színe fehér, egy rostcipó mindennel felér. Egy cipőből járunk, ez nem vitás. Lehet a kenyér is bundás, kovászos, vagy keltmagos és szeletelt, a kifli görbe, a zsemletelt. A pite nem pita, de miért is legyen más, hiszen minden pékárú más miatt legendás. Van pékem hozzá kimondani, azt igazolja jelenlétetek és jelenlétem, mind egyek vagyunk, egy azon kemencében.